Az egyik videóban felmerült a kérdés, hogy pontosan hány színből áll a szivárvány. Ha téged kérdeznének, hogy mi a helyes válasz, akkor mit mondanál? 6, 7, 8, vagy csak 3? És mi van, hogyha mindegyik jó válasz? Na most, aki lemaradt volna róla, annak gyors bevágom ide azt az érintett videóból ugye a részletet, és utána pedig elmondom, hogy miért nem volt igaz egyikünknek se, illetve ugye egyszerre mégis igaza volt mindegyikünknek. Bekapcsolom én is, így van. LMBTQ pova. Tényleg be kell állítanunk úgy a izéket, és kötelékbe repül. Hát így az LMBTQ zászlót vagyunk rá elegen. 4-en meg tudjuk oldani. Helyes szivárvány? 4 színből? Pár szint kihagyunk, de jó lesz. De hallod? Én férfi vagyok, nekem a 4 alapszín létezik. Jaj, hát az nem annyi, az több van benne. Nem a fasz, kevesebb van belőle, bazd meg 3, de mindegy. Figyelj, téged ki kérdezett már? RGB, bazd meg. TYMK. 4 szín. Nyomtató szerelő vagy mi? És ha ott vagyok, akkor mi van? Nem nyomtató szerelő vagy, hanem buzi. Valamivel azután, hogy elkezdtem megvágni a videót, szembe jött egy short videó is, mint hogyha ugye az algoritmus tudná, hogy mivel foglalkozom mostanában, bár valójában gondolom inkább csak a recency bias volt az. Na, ebből idéznék egy kicsit. Persze, ez angol nyelven van, és bár ez egy második csatornás videó, mégis oda teszek alá egy fordítást, hogy lássátok, milyen igényes vagyok. Legalábbis az a pár ember, aki most majd megnézi ezt a videót, el tudja ezt mondani. Rainbows used to only have 3 colors. It's surprising, but if you look at older depictions of rainbows, you'll notice they never show the full Roy G. Biv, and this isn't a mistake. You'll only find rainbows depicted in 2 or 3 shades, like this one in the 1500s or this trio of hues in 1636. Newton split it into the 7 to match the 7 days of the week. Na most, ez szerintem baromi érdekes volt, főleg a klipnek a fényében. És épp ezért úgy döntöttem, hogy gyors fellapozom az internetet, hogy ellenőrizem, hogy akkor ugye a zászlóban mégis hány szín van. És ekkor jött a meglepetés, hogy 1978-ban az OG LGBTQ zászló 8 sávos volt, 78 és 79 között már csak 7, míg ugye utána, és a napjainkban is 6-ra csökkent a sávok és a színek száma.